Kilencedik mese, amelyik az emberről szól, akiről mindez ideig igen-igen kevés szó esett. De szó lesz azért a tó madarairól, valamennyiről egyenként, sőt, még te rólad is, mivel hogy ez az utolsó mese, amit tavakról mondok. Egyszer egy ember nagyon szomorú volt. Én nem tudom, mitől volt szomorú. Bizonyára valami olyasmitől, amitől mi emberek rendesen szomorúak leszünk. Lehet, hogy éppen rossz volt a kisfia, és az az ember azért volt szomorú akkor. Szóval egy ember nagyon szomorú volt. Járt kelt a házban, az udvaron, az utcán, járt kelt a maga nagy szomorúságával az emberek között, de senki sem tudta megvigasztalni, és az ember sokáig, sokáig szomorú volt. S ahogy úgy járt Kelt magányosan, valamiképpen odatévett a tó mellé. Esteledett éppen, és a csend olyan nagy volt és olyan szép, hogy az ember csodálkozva megállt a tó partján, és figyelni kezdett. Akkor ment le a nap, és a tó a maga külön esti életét élte és az ember soha még olyant nem látott, és soha még olyant nem hallott, és csodálkozott mód felett a dolgokon, amiket látott és hallott. Egy nádi rigó énekelni kezdett, és messzebbről visszadalolt egy nádi poszáta, és csupa fej a kis jégmadár alacsonyan átrepült az ember feje fölött, és az ember még soha olyan kék madarat nem látott addig. Szille éppen akkor adta meg a jelt, és a nád mélyében elindult az a legcsöndesebbik szellő, ami van a világon. És a nádas és a szúnyogok és a békák és a tücskök elkezdték zsongító hangversenyüket, és az ember, aki a parton állt, abban a percben elfelejtette minden szomorúságát. Nagyot és mélyet lélegzett, beszívta az este friss szagát. És a feje és a szíve, mintha egyszerre megtisztult volna, nem érezte a szomorúságot többet. És akkor, mert okos és jó ember volt, olyan, amilyen egy igaz ember kell legyen, kiállt a tópartjára, és jó hangosan így szólt: Ide hallgasson mindenki, akit érdekel! Én, az ember, ígéretet teszek! Jó hangosan mondta, meg is hallotta minden madár és minden állat, aki azon az estén a tavon volt. És valamennyi figyelni kezdett, kivéve a vadrucát, aki egyáltalában nem értette meg, hogy miről van szó, és tovább hápogott a maga családjával. És kivéve szigoncsört, a búvárt, akit meg cseppet sem érdekelt, hogy mit akar mondani az ember. És ravaszúra sem érdekelte a dolog, ő azzal foglalkozott, hogy miképpen közelítse meg egy vadruca fiút az ember pedig beszélt a tópartján, jó hangosan, hogy mindenki hallhassa. Ide figyeljetek, mondotta. Én az ember, aki szomorú voltam, és most már nem vagyok szomorú. Ígéretet teszek nektek a magam és minden utánam következő igaz ember nevében, hogy nem bántalak, és nem zavarlak benneteket semmiféle játékaitokban. Ha ti ezzel szemben megígéritek, hogy valahányszor szomorú leszek, vagy bármelyik utánam következő ember szomorú lesz, megvigasztaljátok, mint ahogy a most tettétek velem. Szólottam, és az én szavam szerződés. Így teszek én, és így fog tenni utánam is minden igaz ember. Most pedig szóljatok ti! Rendben van, mondotta a nádas, aki nagyon jó szívű nádas volt, és sajnálta a szomorú embert. Én megteszem, amit kívánsz. Neked és minden utánat következő igaz embernek, ha szomorú lesz. Rendben van, mondotta csupa fej a jégmadár, aki nagyon jó szívű és bölcs volt, és tudta, hogy az ember barátsága sokat ér. Hasonlóan cselekszem én is. Rendben van, mondották a rigók és a poszáták. Rendben van, mondották a békák, a szúnyogok és a tücskök. Rendben van, mondották a vízimatarak egyenként valamennyien. Ez így nagyon helyes és igazságos dolog. Csak éppen hárman nem szóltak semmit. És ezt az ember, aki a parton állott, észrevette. Ez a három volt a vadruca, a búvár és a róka. Ezek nem szóltak semmit, és nem kötöttek szerződést az emberrel. És az ember látta ezt, és tudta, és nem szólt semmit hanem az ígéretet, amit tett azon az estén, megtartotta és megtartja ma is minden igaz ember. És a tólakó is megtartották az ígéretet szóról szóra, és tartják azt mind a mai napig. És valahány szomorú ember este tájtató mellé lemegy, és ott megáll és figyelni kezd, minden nádi rigó, és minden nádi poszáta, és minden, minden, ami csak van ottan, nem tesz egyebet, mint vigasztalja. Az a három pedig, a vadruca, a búvár és a róka, azok mind a mai napig nem tettek ígéretet az embernek. És ezáltal az embert sem köti semmiféle szerződés velük szemben, és ezt nem is bánja. Erre a háromra az ember vadászni szokott. Ez pedig olyan dolog, amit szívesen csinál az ember minden olyan állattal szemben, amelyikhez nem köti valamiféle szerződés. Így. <laughs> és látod, most befejeztem a meséimet. De mielőtt végleg befejezném, még utoljára megkérlek szépen, ne feledkezz meg azokról, amikről meséltem neked. A tóról és szilléről, aki a tavirózsában él, és a kosztrusról, a kis zöld halról, aki a jó Istent keresi, és a nádimanokról, és csupa fejről, a kis jégmadárról a bölömbikáról se feledkez meg, és a többiekről sem, egyetlen egyről sem, akiről szó volt. Mert te is leszel szomorú az életben. Az élet mindenkinek tartogat szomorúságokat. S ha te is egyszer másszor szomorú leszel, és hasztalanul jársz kelsz az emberek között, és a szomorúságodon nem segít senki, és úgy érzed, mintha valami nagy-nagy súly ülne a lelkeden, és napról napra jobban belefáradsz, és talán már azt is hiszed, hogy nem bírod tovább. Egy este szökletitokban a tóhoz. És meglátod akkor, hogy ez a szerződés, amiről szólottam, több már, mint mese. Ha szomorúságoddal a tópartján megállsz, olyan kék lesz a víz, mint még soha se volt. A legcsöndesebb szellő indulását meghallhatod, akkora lesz a csend, s ameddig ér a nádas, minden nátszál, csak neked muzsikál akkor. És látni fogod az estét, ahogy leszáll a tóra, és hallani fogod a madarakat, és a békákat, és a szúnyogokat, és a tücsköket egyszerre megszólalni, és tudni fogod akkor, hogy Szille fölemelte a kezét. Húnyd be a szemed, ha látásod már nagyon gyönge lesz, akkor és egyszeriben látni fogod a madarak táncát bent a tocsogóban. És akkor, azon a csöndes estén, maga a tó mesél neked tovább, folytatja ott, ahol én abbahagytam. És akkor, azon a csöndes estén, te elfelejted, egészen biztosan elfelejted, hogy szomorú voltál.